Volt sok rossz is, de most úgy néz ki, hogy jóra fordultak a dolgok. Itt elsősorban munkahely. Éreztem az Úr áldását, mert 2 nap alatt találtam munkát, ami azért itt elég nehéz. Jó munka, igen. És hát úgy kezdtem, hogy part-time-ból. És akkor 2 hét után mondták, hogy van lehetőség full-time-ra, ha akarok. Mondtam igen, és azt mondták, hogy mivel most Kalisba is járok, ez az utolsó fél évem, ott is jól alakultak a dolgok, mert bizonyos osztályok voltak, amit el kellett fogadjanak, csak a kancellor végül aláírta, szóval ott is jól alakultak a dolgok, és mivel nekem kedden, csütörtökön vannak az óráim, akkor a munkahelyen is mondták, hogy nem baj, akkor úgy csináljuk, hogy oda is elérhessek, szóval úgy néz ki, hogy jól alakulnak a dolgok. Nagyjából mostanában ennyi történt velem, de úgy érzem az Úr vezetését, Úr áldását, ha a legjobbat akarja, és tudom, hogy az ő akarata fog megvalósulni az életemben is. Hát most mielőtt elkezdenénk a dicséretet, egy Zsoltát szeretnék felolvasni nektek. Okay. A 147. Zsoltárt, ez egy buzdítás dicséretre. Dicsérjétek az Urat, hiszen Istenünkről énekelni jó, hiszen őt dicsérni gyönyörűséges és illendő dolog. Az Úr építi Jeruzsálemet, összegyűjti Izraelnek elűzötteit. Meggyógyítja a megtört szíveket, és bekötözi sebeiket. Elrendeli a csillagok számát, és mindnyájukat nevéről nevezi. Nagy a mi Úrunk, és igen hatalmas, s bölcsességének nincsen határa. Megtartja az Úr a nyomorultakat, a gonoszokat földig megalázza. Énekeljetek az Úrnak hálaadással, pengessetek hárfát a mi Istenünknek. Aki beborítja az eget felhővel, esőt készít a föld számára, és füvet sarjaszt a hegyeken. Aki megadja táplálékát a baromnak, a hollófiainak, amelyek kárognak. Nem paripák erejében telik kedve, nem is a férfi lábszáraiban gyönyörködik. Az őt félőkben gyönyörködik az Úr, akik kegyelmében reménykednek. Dicsőítsd Jeruzsálem az Urat! Dicsérd, ó Sion, a te Istened, mert erőseké teszi kapuid, zárait, s megáldja benne a te fiadat. Békességet áld határaidnak, megelégít téged a legjobb búzával. Leküldi parancsolatát a földre, nagy hirtelen lefut az ő rendelete. Olyan havat áld, mint a gyapjú, és szórja a deret, mint a port. Darabokra szórja le jegét, ki állhatna meg az ő fagya előtt. Kibocsátja szavát, és szétolvasztja őket, megindítja, szelés vizek folydogálnak. Közli igéit, Jákobbal törvényeit, s végzéseit Izraellel. Nem tesz így egyetlen néppel sem. Végzéseit sem tudatja velük. Dicsérjétek az Urat! Szeretném, ha imádkoznánk, akár többen is. Köszönjük neked, Úr Jézus, ezt a mai napot, hogy itt lehetünk. Kérlek, áld meg ezt a mai alkalmat is, hogy tudjunk bemenni a te jelenlétedbe. Áld meg, kérlek, Úr Jézus, a dicséretet, a szolgálatokat, és áradjon a te keneted ránk. Kérlek téged. Amen. Amen. I thank you, Lord, that we're able just to come into your house, oh God, and just to give you praise, oh God, for all that you've done in our lives, oh God. And I thank you, Lord, that we are just able to stand before you and just call you holy, oh God, and just thank you and just to give you praise, oh God, for your grace that you've given us, oh God. And I thank you, Lord, that you're just able to bless us here in this house, oh God, and just to go before you, oh God, with our hearts open wide, oh God, and just able to go into your presence, oh God, fully committed to you, oh God, and able to put our full energy into praising you, oh God, and just to give you praise of how mighty you are and how powerful you are, oh God. And I thank you, Lord,
that you're just so magnificent, oh God, and I thank you, Lord, that you are just worthy to be praised, oh God, and I thank you, Lord, that you're able just to bless the worship team, oh God, that you're able just to guide this congregation, oh God, in this place, oh God, and just to guide into a much deeper presence, oh God, and able to experience your presence differently, but in a more powerful way, oh God, and I thank you, Lord, that you're able just to touch everyone's hearts, oh God, and just to open their hearts, oh God, amen. Amen. Halleluja. Mennyei Atyám, Jézus Krisztus, köszönöm azt, hogy itt lehetünk, Uram, a Te házadban, Uram, és Isten tiszteleket cselekedhetünk neked, Uram, mert Te olyan csodálatos vagy, és olyan hálásak vagyunk, Uram, hogy itt lehetek, Uram. Megáldom a dicsőítő csapatot, Uram, hogy olyan legyen, Uram, ami neked tetszik, Uram. Jöjjön el, Uram, a Te szellemed, Uram, a Te keneted, Uram, áraszt ki mindenkire, Uram, legyen áttörés, Uram, hogy legyen egy csodálatos alkalom, Uram, ami neked csodálatos, Uram, a Jézus Krisztus hatalmas nevében, Uram, megáldjuk a hangszereket, Uram, a hangokat, Uram, mindent, hogy minden tökéletes legyen, Uram, a Jézus Krisztus hatalmas nevében. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Hatalmas Atyánk, megalázzuk magunkat, és én is megalázom magam, Uram, nekünk nagyon nagy szükségünk van reád várunk, egyedül csak reád. Köszönöm, Istenem, hogy a Te gyermekeid vagyunk, és most a Jézus nevében gyűltünk össze, ezért itt vagy közöttünk. Köszönöm. Imádom neved, Uram, hogy feloldozod a mi szívünket, lelkünket, szellemünket, és valóban cselekedni fogjuk az Isten tiszteletet. Valóban kivitelezzük, valóban szívünk, lelkünk és egész lényünk és testünk előtted fog hódolni. Köszönöm, Uram, a dicsőítő csapatot, testvéreinket, köszönöm, Uram, a Te szellemedet, a Te lelkedet, köszönöm, drága Szent Szellem, hogy itt vagy, érezd jól magad és vegyél hatalmat rajtunk. Töltsd tele erővel, kenettel, olajjal, a Te akaratoddal, a Te látásoddal, kijelentéseddel, Uram, a mi szíveinket, főképpen, Uram, az én testvéreimet, hangszerekkel együtt legyen áldott a Te neved, legyen dicséret felemelve, és legyen dicsérve a Te neved. Uram, azért jöttünk, hogy tisztességet tegyünk neked, azért jöttünk, hogy a mi szíveinket meghajtsuk előtted, azért, Uram, hogy ezen a helyen ma úrrá légy, és hogy minden tér vegye tudomásul, hajoljon meg minden tér, és minden szív, minden értelem, minden lélek vegye tudomásul, hogy Te vagy az Úr, Te vagy az uraknak ura, Te vagy a királyoknak a királya, és olyan neved van, amire minden tér meghajol. Én ezt nagyon köszönöm neked, Uram, hogy ez megtörténik ma a Jézus nevében. Amen. Amen. Halleluja. Csak a szeretet kérhet arra, hogyha síralom földre rejted, onnan kiragad, nem felejted. Ez a szeretet mindig bátor, mindent odaad, mégsem vádol. Ez a szeretet hosszú tűrő, ez az, ami a rosszon túlnő. Ez a szeretet láng a szívben, ez a legjobb barát és minden. Ez a szeretet mindig adna, még ha neki nem is maradna.
Tudja meg minden ember, hogy ő a Messiás.
Itt az idő, hogy érted éljek, itt az idő, hogy tűzben éljek, itt az idő, Uram, jöjj el. Itt az idő, hogy áldjalak, dicsérelek, szolgáljalak, oltárodra teszem mindent elbevágom. Itt az idő, hogy érted éljek, itt az idő, hogy tűzben éljek, itt az idő, Uram, jöjj el. Itt az idő, hogy áldjalak, dicsérjelek, szolgáljalak, oltárodra teszem mindent elbevágom. Itt az idő, hogy érted éljek, itt az idő, hogy tűzben éljek, itt az idő, Uram, jöjj el, jöjj el, szeretlek, dicsérlek, követlek, ösvényem, mennybe visz engem, oly jó veled lennem. Beszéded, békesség, tanácsod, bölcsesség, szellemet tüzet, átjár a szívemet. Királyom, Uram, csak rád várok újra, hadd zengjen dicsőséged, hadd áldjam a te neved. Jézus, te vagy életem, Uram, vágyom örökkön örökké látni szent arcodat. Jézus, te vagy életem, Uram, vágyom örökkön örökké látni szent arcodat. Szeretlek, dicsérlek, követlek, ösvényem, mennybe visz engem, oly jó veled lennem. Beszéded, békesség, tanácsod, bölcsesség, szellemet tüzet, átjár a szívemet. Királyom, Uram, csak rád várok újra, hadd zengjen dicsőséged, hadd áldjam a te neved. Jézus, te vagy életem, Uram, vágyom örökkön örökké látni szent arcodat. Jézus, te vagy életem, Uram, vágyom örökkön örökké látni szent arcodat. Jó, Uram, csak rád várok újra, hadd zengjen dicsőséged, hadd áldjam a te neved. Királyom, Uram, csak rád várok újra, hadd zengjen dicsőséged, hadd áldjam a te neved. Uram, csak rád várok újra, hadd zengjen dicsőséged, hadd áldjam a te neved. Jézus, te vagy életem, Uram, vágyom örökkön örökké látni szent arcodat.
Jézus, te vagy életem, Uram. Vágyom örökkön örökké látni szent arcodat. Hangos álló ének, szívünk töltse be öröm. Hulláljunk az a győzelmének, Jézuson hordoljon a föld. A hegyekről, síkmezőkről, oldal száll fel az ég felé, és a mennyből köz az ember, elgyújtál
Ott minden bűn, szégyen elpűr, s élet nem ér véget sosem. Dicsőséget bennem újjá lettem. Neked tartozom mindenemben, Uram, tudom tőled van mindenem. Mikor nem fogynak a napok, vársz ott fenn, ahol teljes az élet. Neked tartozom mindenemben, Uram, tudom tőled van mindenem. Mikor elfogynak a napok, vársz ott fenn, ahol teljes az élet. És örökké dicsérlek, szívemből áldom neved. Én te adtad szent vérem, hogy szerettél, ezért jöttél, és örökké dicsérlek. Szívemből áldom neved. Én te adtad szent vérem, hogy szerettél, ezért jöttél, és örökké dicsérlek. Szívemből áldom neved. Értem adtad szent vérem, hogy szerettél, ezért jöttél, és örökké dicsérlek. Szívemből áldom neved. Értem adtad szent vérem, hogy szerettél, ezért jöttél. Mindenemben, Uram, tudom tőled van mindenem. Mikor elfogynak a napok, vársz ott fenn, ahol teljes az élet. Neked tartozom mindenemben, Uram, tudom tőled van mindenem. Mikor elfogynak a napok, vársz ott fenn, ahol teljes az élet.
aki által szolgálunk, és köszönöm azt a nagy kegyelmet, Istenem, hogy összegyűjtötted ma is, drága Szent Szellem által, a mi dicséretünket, a mi imáinkat, a mi kéréseinket és a mi hódolatunkat az aranypohárba, és ott van előtted, ott vagyunk előtted, Istenem. Csodálatos dolog, hatalmas dolog. Imádlak téged, örökkévaló Atyám, hogy nagyon jó dolgokat cselekszel. Nagyon csodálatos dolgokat cselekszel. Hódolok neked, Jézus. Köszönöm, drága Szent Szellem, a te jelenlétedet. Testvéreimet, a gyülekezetet, ezt a helyet. Legyen áldott és felmagasztalva az örökkön élőnek a neve. A megöletett báránynak a neve legyen felmagasztalva örökkön örökké, mert méltó vagy, Uram, hogy vegyél dicsőséget, tisztességet, áldást, erőt. Méltó vagy, Uram, hogy minden térd meghajoljon előtted, mi ezt örömmel megcselekszük a Jézus nevében. Amen. Amen. Maradjatok egy kicsit állva, mondjuk el a megvallásunkat. Megtalálod? Szeretlek, Uram. Szeresd az Urat. Halleluja, jó az Úr, halleluja. Mondjuk el együtt. Szeresd az Urat, a te Istenedet, teljes szívedből, és teljes lelkedből, és minden erődből, és teljes elmédből, őt imád, és csak néki szolgálj. Áldjad én lelkem az Urat, és egész bensőm az ő szent nevét. Áldjad én lelkem az Urat, és el ne feledkezzél semmi jó téteményéről, aki meggyógyítja minden bűnödet, meggyógyítja minden betegségedet. Itt és most, a Jézus nevére, minden térd meghajol, mennyieké, földieké és föld alatt valóké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr, az Atya, Isten dicsőségére. Amen. Halleluja. Adjuk egy nagy tapsot az Úrnak. Halleluja. Halleluja. Foglaljatok helyet. Halleluja. Halleluja. Hát nagyon örvendek, hogy dicsérhetjük az Urat. Egész erőmből, szívemből, lelkem meg vagyok győződve, hogy a mi dicséretünk és a mi imánk az mind-mind az aranypohárban ott van Isten előtt, és nem csak a miénk, hanem ki tudja hányaké még az egész földről. Ez óriási nagy dolog. Nagyon-nagyon jó az Úr. Egy olyan szolgálat, vagy ige, vagy gondolat, vagy tanításnak is lehet nevezni, amit az Úrtól kaptam, elmondtam már egy néhányszor. Eléggé mérvadó, sőt, azt gondolom, hogy ez egy irányadó lesz most. Eddig is volt, de ezután még inkább, hogy miért van ez a gyülekezet, merre megyünk, hogy élünk, hogy gondolunk, és én hiszem, hogy megértjük, meg az Úr meg fogja jelenteni, amit ő akar nekünk ezáltal. Hát a kegyelemről volt szó a múltkor, nemrég, aztán egy dolgot kihangsúlyoznak újra, hogy Eszter Ahasvérus királynak volt a felesége. Egy feleség. Már csak bemehet akármikor a király elé, a férje elé, vagy nem. Azt gondoljuk mi is, és azzal a hittelnek tudattal élünk, hogy azért, mert meg vagyunk váltva, azért, mert Krisztus mennyasszonya vagyunk, nekünk nem kell a kegyelem, mi bemehetünk akármikor, nem kell a pálca. Gondolom, múltkor mondtam ezt, de csak ki szeretném hangsúlyozni. Tudjátok, milyen nagy dolog az, hogy kegyelemből élünk? Akármennyire az Úré vagyunk, akármennyire szeretjük őt, akármennyire magamat feláldozom, akármennyire szolgálom, csak kegyelem. Minden csak kegyelem. Hogy én most ide fel tudtam állni, csak kegyelem. Hogy te itt ülsz, csak kegyelem. Az, hogy Isten beszédéről, ígéről beszélhetünk, ez csak kegyelem. És minden csak kegyelem. Úgyhogy értékeljük ezt a kegyelmet. Nézzük ezt a témát, testi vagy szellemi.
János 3, János evangélium a 3. rész 6. vers. Egy néhány igét olvasunk, megpróbálok rövid lenni, mert utána készüljetek, legyen bizonyság, meg legyenek, amit az Úr végez, vagy ad, szolgálatuk. Tehát János evangélium a 3. rész, 6. és 8. vers. Hát olvasom az 5-től. Felele Jézus, bizony-bizony mondom néked, ha valaki nem születik víztől és lélektől, nem mehet be az Istennek országába. Ami testtől született test az, és ami lélektől született lélek az, ne csodáld, hogy azt mondám, hogy szükség néktek újonnan születnetek, a szél fú, ahova akar, és annak zúgását hallod, de nem tudod, hogy honnan jön és hova megy. Így van mindenki, aki lélektől vagy szellemtől született. Azt mondja az ige, ami testtől született, test az, ami lélektől, illetve szellemtől született, szellem az. Ezt, ha valaki megérti, nagyon sok kérdésre választ kap az életében, főképp a szellemi világban. Az, hogy én most beszélek, hogy kijön a szó a számon, vagy Istentől van, vagy tőlem van, Isten őrizze meg az ördögtől, de olyan is lehet. Minden, ami a Földön van, minden valahonnan származik. Minden szó, minden gondolat, minden könyv, minden leírás, minden tanács, minden értelem, minden tudás valahonnan származik, forrása van. És azért nagyon, nagyon nehéz felismerni, mert csak a szellemi ember tudja felismerni azokat, hogy honnan jönnek. A testi ember nem tudja. Azt gondolja minden Istentől, minden embertől, minden ördögtől, tehát nagyon-nagyon vegyes kép ez lehet ez. De a lényeg az, hogy lehet testi, vagy lehet szellemi, ez a kettővel foglalkozunk, az ördögével most nem. Ez a két dolog van. Amikor te elindulsz a gyülekezetbe, az lehet testi dolog, azért, mert eljössz ezért, azért. Lehet szellemi dolog, eljössz azért, mert az Úr lelke indít. És az Úr lelke szólt, hogy menj el és gyere. Amikor mész dolgozni, lehet testben végig dolgozni a 8 órát, és lehet szellemben végig dolgozni, mint aki az Úrnak dolgozik. És minden dolgainkban valahol ott van igazán Isten, vagy nincs ott. Vagy emberi, vagy testi lehet, vagy pedig isteni. Azért nagyon nehéz ez a dolog megismerni, mert mikor az ébredés jött, amiről most örömmel készülök, meg az Urat előtt hozzám, meg kérlek, hogy imádkozzatok ezért, hogy tényleg adjon hozzá bölcsességet, meg kegyelmet, meg erőt. Ha elmegyek haza összeszedni az ébredésről szóló történeteket, meg emberekkel, hát lehet nagyon sok fele elmegyek, de az újabb fejlemények azok, hogy János is, meg valószínű most megbeszél ugye a hídgyülekezettel együtt, hogy már a Kornya miatt ezekről nem tudtok, a Kornya miatt 1800-as évek végén, 900-as évek elején élt, aki által bejött az igaz ébredés, valóságos ébredés, főképp Erdélybe. Abba a gyülekezetbe készülök, ahol egy falu van, nem tudom én, 5000 lakó falu, és 1000 tag a gyülekezet. Vagy 600, vagy 800. Piroska ezt tudja, oda készülök, oda is készülök. Itt volt, emlékeztek, Zsigának a apósa, ő vele beszéltem meg, ő hozzá is. Tehát az a dolog, hogy Kornya Mihály ott dolgozott. Olyan dolgok történtek, hogy hihetetlen. Elmondtam többször, hát most nem mondjam el újra, de mindegy, Kornya Mihály életét nagyon használta Isten, és a híd Jánossal beszéltük ezt a dolgot, hogy van náluk egy tanár, aki pont az ébredéssel foglalkozik, és ezekkel a témákkal van témában, úgyhogy ővel együtt megbeszéljük, tehát akkor nem indul csak 60-ból a könyv, hanem 920-ból, vagy 10-ből, vagy Kornya Mihály idejéből, és akkor leírja mindazt, amik isteni dolgok. Nem az emberi, nem, hogy ki volt a pásztor, miért ment haza, miért nem evett, mikor ivott, mikor nem beszélt, nem erről van szó, hanem isteni dolgokról, amik történtek. Úgyhogy nagyon remélem, hogy ebből jó dolgok fognak kialakulni, és hiszem, hogy egy áldott dolog lesz. Mondom, hogy valószínű, mert Sós István is helyeselte, és ő is benne van. Különben
A nazarénusok benne lesznek, a katolikusok benne lesznek, a reformátusok benne lesznek, a baptisták benne lesznek, a pünkösdiek benne lesznek, és mi is benne leszünk. Szóval eléggé jónak tűnik most így kívülről nekem is a dolog, érdekes dolgok. Amiket elmondtam, egy-két dolgot, például a mi házunkban imádkoztunk, egyik fiú vagy fiatalember egy fél méterre volt a levegőben a földtől, és úgy imádkoztunk. És nem történt semmi, csak imádkoztunk, utána szépen leereszkedett, és történtek tovább a dolgok. Isten szelleme kiáradt úgy a mi házunkba. Édesanyám, aki már idős volt, 60 éves, 62, 60, akkor, amikor leszállott a Szent Szellem arra erre, hát most mondjuk nem erről akartam beszélni, mindegy, leszállott a Szent Szellem, édesanyám megkapta, kezdett nyelveken szólni, öreg mama, képzeljétek, nem volt teológiája. Nem tudom, hogy történt. Igaz, még románul se beszélt, csak magyarul, pedig ott éltünk. És leszállt az Úr szelleme, betöltötte, édesanyám ide kapott, láttam, hallottam, ide kapott, drága Szent Szellem, parancsolom, maradj benne. Szóval ilyen jó idők, és azon kívül gyógyulások, nagy dolgok történtek, amikről majd erről szó lesz. Tehát azt akarom mondani, hogy ezért imádkozzatok, és hiszem, hogy ez egy célját fogja érni ez a dolog. Igazából még egy titkot elárulok, hogy az indított engem erre a könyvnek az igazából már régóta megírására, hogy milyen az, amikor valaki újjászületik, és nem ismeri a Szent Szellem dolgait, mert nem is tudott róla, és milyen az, amikor valaki betöltekezik Szent Szellemmel. Ez a kettő két óriási valóság, és két teljesen különálló dolog. Lehet valaki újjászületett, és nincs megáldva Szent Szellemmel, megkeresztelve Szent Szellemmel. A Szent Szellem végzi bennem az újjászületést, nem én, nem valaki. Tehát lehet újjászületett valaki, és nem ismeri a Szent Szellem dolgait, ajándékait, meg dolgait. Lehet pedig valaki, hogy ismeri, és utána pedig betöltekezik Szent Szellemmel. Szóval ezek ilyen nagyon jó és áldott dolgok, amikről ebben szó lesz. Úgyhogy nagyon kezdek izgulni neki, nem is izgulni, örülni. Képzeljétek el, hogyha úgy lesz, ahogy kinéz a dolog, hogy reformátusoktól tudok. És na most még egy dolgot, nem dicsekvés, vagy ne úgy vegyétek, vagy ne gondoljátok úgy, mert nem annak hangzik, de 60-as évektől minden ébredésben benne voltam. Ez az utolsó hites ébredés. És egyikben se volt úgy, hogy ez nem kell, ez nem jó, ez nem Istentől van. Ami Istentől jött, szívtam magamba és kívántam. Hála Istennek, hogy ez a kegyelemben volt részem, úgyhogy van egy-két dolog, amit majd le fogunk írni. Főképpen, hogyha egy közösen együtt a hitesekkel és a többekkel, hát figyeljetek, imádkozzatok. A cél az, hogy az emberek igazságot megismerjék, valóban beteljesedjenek Szent Szellemmel, és amikor megszólalnak a kürtök, akkor egy szempillantás alatt, Bandi, gyerünk, és megyünk, halleluja, és te is gyere, a cél ez, és ennyi. És ennél nincs nagyobb, és nem is lehet nagyobb. Sem a földön, sem a mennyben. Majd ott meglátjuk, mi lesz. Na most nézzük az igét, amit olvastam. Ami testtől született test, az is, ami lélektől született lélek az. Azért, mert valaki újjászületett, lehet testi ember, vagy az már szellemi, lelki. Azt gondolom, hogy jó lenne egy kicsit hazatérünk, egy kicsit családiasabban meg. Kérlek, segítsetek is, szóljatok, mondjátok. Ha valaki újjászületett, Istennek a gyermeke, üdvössége van. Lehet testi is, vagy csak szellemi lehet. A szomorú dolog az, hogy az én véleményem szerint az újjászületett hívőknek egy kevés része szellemi, legtöbb a testi. Most a testi dolgot nem úgy kell érteni, hogy szerelmes a feleségébe, mert voltak ilyen dolgok is, meg az, hogy szeret a családját, meg az, hogy szeret enni, meg horgászni. A testi dolog, hát ha megkötöződsz vele az étellel, meg horgászással, az nagy baj, de azért, mert valaki elmegy horgászni, nem megy a pokolba, akkor velem nagy baj van. Úgyhogy egyértelmű, hogy nem ez a testi dolog. A testi dolog az, ami testtől született. Lehet testi módon imádkozni?
Sőt, majdnem minden imádság testileg kezdődik, testben kezdődik. Nem ritka dolog, amikor az Úr szelleme ott van, egyből rajtad van, és akkor el vagy olvadva, és akkor már áradsz, és folyik, és amikor igazán imádkozol, az az igaz imádkozás, amikor nem is tudod, hogy mit beszélsz. Csak a szellemtől van, akár nyelveken, akár értelemmel, de utána gondolkozom, mit is mondtam, hogy is volt. És csak csodálkozol, milyen szók jöttek ki a szádon. Ami szellemtől születik, ami Istentől születik, sokkal több, mint a testi. Nagyon megbotránkozható volt, amikor régi idők óta, ahogy megismertem az Urat utána való évek, 16 éves voltam, megismertem, tényleg nem 17, hanem 16, most jöttem rá nemrég. És akkor elfogadtam az Urat, és akkor voltunk, sokfele szolgáltunk, és erősen hirdettem. Ha nem történnek isteni dolgok, ne fogjuk rá, hogy Jézus cselekedte. Megbotránkoztak bennem annyian, annyi bajom volt belőle, annyi veszekedés, annyi civakodás, így az előjáró presbiterekkel, meg akárkivel, ne fogjuk rá. Ha ma nem történt semmi benned, számodra Jézus nem volt itt. Vagy legalábbis nem tudott veled tenni semmit. Ha valamit kapsz ma Jézustól, legalább egy hétig, de nem egy életen keresztül emlékezni fogsz róla. Hogy vasárnap, március 17, vagy hányadika, 18, mi van ma? 17? 17 szólt hozzám az Úr, és azt mondta nekem, hogy testi vagyok, és az óta is bennem ég, hogy most mi van, és hogy áll a dolog, és vagy valamit, vagy valahogy, vagy ment a dicséret, imádkoztuk, hogy halleluja, halleluja, és igazából csak az történt, hogy valami történt bennem, nem tudom mi, csak éreztem, hogy feloldozottam, megalázom a szívem előttetek is, meg mindenki előtt. Nekem az éjjel kemény harcom volt. És nem értettem, hogy mi van, és könyörögtem is, pedig az Úrral voltam este, sokáig, kerestem az Urat, meg igéket, meg amit, és éjjel úgy 2 óra fele, mondom, mi van velem? Mi történik? És nem értettem. És nem bírtam értelemmel felfogni. És nem tudtam semmit tenni, csak azt mondtam, Uram, ha meg is ölsz, ő nem öl meg, ne értsétek félre, de hogy hazavinni azt gondolná, hogy nem beteg voltam, hanem egy olyan óriási szellemi nyomás volt rajtam, hogy ilyen életemben ritkán, és hát akkor csak imádkoztam, és mondtam, Uram, csak a véred, és itt nincs más kiút, és csak a Jézus, és csak a kegyelem, és csak ő is, csak te is. Ezeket állandóan mondtam. Eltelt valamennyi idő, totálisan lement róla. Nem egy kicsit, így. Azért, mert amikor te Istennek akarsz szolgálni, olyat nem tudsz megtenni, hogy a felhőket ne jöjjenek át a fejed fölött. Vagy pedig a madarak ne repüljenek el, vagy ne történjenek dolgok. Van, amit megtehetsz, valamit nem. Azért ne ijedjetek meg, hogyha kemény harcodok van néha. Egy dolog biztos, Jézus a győző. Lehet, hogy baj, hogyha nincs kemény harc. Néha. Nem gyakran, de lehet, hogy nem jó. De azért ne legyen, inkább legyen győzelem, meg élet, meg áldás, inkább jöjjön ez. A tény az, hogy hát ami testről született test az. Na most az 1. Korintus 2. rész, 9. verstől. Ez itt egy nagyon hanem amit meg van írva, amiket szem nem látott, fül nem hallott, és embernek szíve meg sem gondolt, amiket Isten készített az őt szeretőknek. Nekünk azonban az Isten kijelentette az ő lelke által, szelleme által, mert a szellem mindeneket vizsgál, még az Istennek mélységeit is. Mert kicsoda tudja az emberek közül az ember dolgait, hanem az embernek lelke, amely ő benne van. Azonképpen az Isten dolgait sem ismeri senki, hanem ha az Istennek lelke. Mi pedig nem e világnak lelkét vettük, hanem az Istentől való lelket, szellemet, hogy megismerjük azokat, amiket Isten ajándékozott nekünk. Ezeket prédikáljuk is,
nem oly beszédekkel, melyekre emberi bölcsesség tanít, hanem amelyekre a Szent Szellem tanít lelkiekhez szabván. Érzékeny ember pedig nem foghatja meg az Isten szellemének dolgait, mert bolondság neki, meg sem értheti, mivel hogy lelkiképpen, szellemiképpen ítéltetnek meg. A szellemi ember azonban mindent megítél, kemény beszédek, de ő senkitől sem ítéltetik meg. Mert ki érte fel az Úrnak értelmét, hogy megoktathatná őt, bennünk pedig Krisztus értelme van. Ezek kemény ígék, beszédek, nem fontos mindent megérteni belőle, de jó, hogyha megértjük. De egy dolog biztos, hogy érzékeny ember pedig nem foghatja meg az Isten lelkének dolgait. Azért nem örvenc a dicséretkor, amikor Isten szelleme leszáll, meg nem történik veled semmi, mert érzéki vagy. Testi. Nem kell megijedni. Mondom, áldom az Urat, hogy ide figyelsz, és hallgatsz, és hogy itt vagytok, meg itt vagyunk. Mindenki testben kezdi. Mindenki ott kezd, hogy testi. Mondtam, az imádkozást, kezdődik a dicséret. Hát jó, hogy vannak egyesek, ahogy beszéltük itt valakikkel, hogy lehet én 10 perc alatt bekerülök az Úr jelenlétén, másik 20 perc, másik egy fél óra, másik csak az utolsó éneknél kerül be Isten jelenlétébe. Mindenki bekerülhet Isten jelenlétébe, de testben kezdjük. A kezemet nem úgy emelem fel, a Szent Szellem jön és fellöki. Nem úgy emelem föl, hanem én testben tudom, akarom. Istenem, szomjúhozlak. Hol vagy, merre vagy? Jöjj, várlak. Az imádság nem úgy kezdődik, hogy kilök Isten az ágyból, most ki az ágyból, borulj le és imádkozz, és akkor már 6-kor állj fel talpra és imádkozz, meg ilyen. Nem így történik, hanem úgy van, hogy te, most fölkelni, most ezután olyan holt fáradt vagyok, hát nem létezik. És akkor most az Úr szelleme csak szól, de ne menjél, de induljál, de tegyed, de lép. Isten nem igen örvenc neki, és egyáltalán nem nagy örömmel ugrasz ki az ágyból, de amikor elmész az imádkozás órájáról, azt mondod, de megérte. A gyülekezetbe azért jönnek az emberek, mert testi vagy lelki értelem, motivációért jönnek. Testi motiváció, itt vannak a barátaim, nekem nincs más családom, nekem csak ez van, hova menjek, nincsenek fiaim, gyermekeim, van. És akkor ez egy dolog, nem bűn, nem rossz, nem azt jelenti, hogy így ne jön senki a gyülekezetbe. Vagy csak azért, mert van egy finom ebéd. Nagyon, nagyon biztatlak, hogy a finom ebédnek lassan vége lesz, ha nem álltunk a sorba. Szakácsnék. És akkor valaki csak azért, ne jöjjön, de jöjjön. Hadd egye meg, hadd igya meg, szeressük, átölek, semmi probléma. Hát, hogyha Isten lelke megérinti. Hát, hogy Isten szelleme ott az asztalnál beszélgetve valakivel, ide beugrik valami szellem, na minden. A dolognak a lényeg az, hogy szellemi ember érti csak Istennek a dolgait. Azért van az, rengeteg sok tévtanítás. Nem kevés, rengeteg. Tévtanítás lehet sokaknál, a leghívőbbeknél is, a legistenibb embereknél is lehet tévedés, most nem rossz indulatú, gonosz, ördögöktől jövő tanítás, félrevezetés. Valami okból, valamit nem úgy magyarázzuk, mint az Isten ígér. A dolognak a lényeg az, hogy nekünk szellemiek vagyunk, lelkiek vagyunk, hogyha Istentől születtünk, és jogunk van az Isten szelleméhez, hogy megtanítson minket, hogy elvezessen minden igazságra. Neked, aki itt ülsz ezen a helyen, és újjászülettél, jogod van kérni, drága Szent Szellem, gyere, magyarázd meg, mert ezt igazán nem értem. Most mondd meg, mit kell tenni, mert ezt igazán nem tudom. És hogyha ezt teszed, jó lesz az eredmény. Első Korintus 3:3-5. Itt vagyunk. Harmadik rész, 5. vers. 4. Harmadik. Menjünk el. Hát az ige az nagyon jó, hogy nem lehet kihagyni. 3. jó? Mert még testiek vagytok, mert amikor irigykedés, versengés és visszavonás van köztetek,
Vajon nem testiek vagytok-e, és nem ember szerint jártok? Visszavonás azt jelenti, megígérem, hogy elmegyek, nem megyek el. Megígérem, hogy ott leszek, nem leszek ott. Megígérem, hogy megteszem, nem teszem meg. Visszavonom magam abba a dologba, amit megígértem. Vagy amit kitűztünk, vagy megbeszéltünk, vagy stb. Ez a visszavonás. Hát ebből pedig elég gyakori a hívők között is. Tehát testiek, mert még irigykedés. Csak én nem vagyok irigy, más mindenki. Isten bocsássa meg az én bűnömet. Tudjátok, hogy lehetetlen dolog nem úgy élni, hogy valahol, valamikor valamiféle irigykedés ne üssön el. Nem azt mondom, hogy jó, meg kell, dehogy kell. Dehogy kell ez, dehogy jó. De sajnos, hogy emberek vagyunk, és tudjátok, örvennek, hogy emberek vagyunk. Akkor a szellemi emberek lennénk már, és nem földi emberek, már úgy való repkednénk a levegőbe, csak azt vennénk észre, mert nem Isten nélkül repkednénk, meg Jézus nélkül. Csak valahol ott járkálnak, mert mindenki fölött, és mindenki kicsi, és én vagyok a nagy, senki nem tudja, de én tudom, és gyertek hozzá, megmagyarázom, és már... Azt mondja Pál, nehogy, amíg másnak hirdetem az igét, alkalmatlan legyek. Nehogy, amíg titeket tanítlak, kimaradjak fentről. Ez komoly dolog, és igaz dolog. Most, ahogy az irodában jártam újra, aztán Magdinak a képe, amit volt, még mindig ott van, és nézegettem, és ő már ott fent van. Elgondolom azért, nem közben jár, de elmondja ott a többieknek, hogy figyeljetek, hát kicsit csak nézzetek le, mert ha le tudtok látni, nem tudom, hogy le lehet, hogy lehet, mint lehet, fogalmam nincs, nem is érdekel. Nézzetek, már fölhetően gyülekezet most megint dicséri az Urat. De ott voltam, értitek, ott ültem, és stb. És stb. És stb. Ő már ott van, és jó helyet van. Nem is tudom, miért hoztam fel ezt. Az irodában, igen. Na, mindenképp egy a lényeg, hogy az Úr jó dolgokat cselekszik, és igen, oda készülök én is. Te is oda készülsz? Vagy nem? Te tudod, én igen. Na, van valaki, aki oda készül? Senki. Azt gondolom, hogy tudatosan kell ezt megélni, és hitáltal megvallani, és cselekedni, hogy oda készülünk. Most beszélgetnek a picik, nagyon jó. Na és akkor tovább azt mondja az ige, hogy irigykedés, versengés, ilyen nincs, mondaná valaki. Visszavonás van köztetek. Vajon nem testiek vagytok-e, és nem ember szerint jártok-e? Mert mikor egyik ezt mondja, én Pálé vagyok, a másik pedig én Apollósé, nem testiek vagytok? Ez a dologban úgy szeretném, hogy Isten magyarázza meg jobban, a Szent Szellem tudás hozza értelmünkre ezt a dolgot, amíg valaki jobban ragaszkodik emberekhez, mint Jézushoz, mondjuk csak egy nap, csak egy alkalom, csak egy vasárnap, csak egy helyzet, nem mindig, nem állandóan, az ott baj van, az a testi dolog. Hát kicsoda Pál, mondja az ige. Hát kicsoda Pál, és kicsoda Apollós, csak szolgák, kik által hívőké lettetek, és pedig mind kinek az Úr adta, stb. Én plántáltam. A dolognak a kulcsa az, hogy ilyen módon is testi emberek lehetünk, hogyha például embereket túlságosan felmagasztalunk, nagyon sok mindent kéne mondani, de tele a zsebem, a szívem, a lelkem, mindenem. Jimmy Swaggert-tel, nem tudjátok, csak némelyek tudják, amikor elesett, illetve elesett, vagy nem esett el, nem is ez a kérdés, de megbotránkoztak benne milliók, vagy sokan. Most újra tanításait hallgatom, újra a tévén van, és olyan boldogan nyugtázom le, hogy Isten hatalmas erre nem távozott el tőle, Isten kegyelme nem távozott el, és ő ránéztek az emberek, lehet, hogy akik ilyen felmagasztalták, nagyot csalatkoztak. De akik nem, ez nagyon-nagyon nem jó, és nem szabad nekünk embereket felemelni. Na most, Uram, adjál, időt és kegyelmet.
minden, ami Istentől származik, felülmúlja az emberi képességeket. Ne mondjuk azt, hogy most Bandi, hogy is mondjam, most volt egy előadás, egy tanítás, egy beszéd, egy prédikálás, az az Úrtól volt, hát hogyne, hát ő az Istenem, ő biztos az Úrtól volt. Egyáltalán nem biztos. Egyáltalán nem biztos. Az a valóság, hogy amikor akár én is beszélek, magamat megítélem gyakran, egy kis rész, egy kis százalék van némelykor, amikor igazán az Úrtól van. A többi mind emberi. De nem tudok mást, én ember vagyok, de olyan boldog a lelkem, hogyha leszáll az Úrnak a szelleme csak egy perci közénk, és téged megérint, elérte a célját. Minden elfelejtődik, mert nem tudjátok ezelőtt 5 hónappal mit szóltam, szinte senkiről, de egy dolgot tudsz, az Úr megérintett. Történt bennem valami. Az Úr élettem. Valamit tudsz, és ez a kulcsa mindennek, és ezért kell prédikálni. De a lényeg az, hogy ami nem múlja felül a mi emberi képességeinket, ne fogjuk rá, hogy isteni. Az Úr közöttünk volt, láttam az Urat, megjelent az Úr. Képzeljétek el, a falon az Úr Jézus megjelent nekem, a képét láttam, és mi történt? Semmi. Akkor felejtsd el. Hát mit gondolsz neked, megjelenik a Jézus, lehet, hogy megjelenik a falon, nincs kizárva, miért? Mert képen, akárhol. És lehetséges az, hogy Jézus ott van valahol, ne történjen semmi. Mondom, boldogan mondom, hogy merek, kiállok az a igazságnak, ismeret mellett, hogy ha Jézus jelen van, valaminek történni kell. És hogyha nem történik semmi, alázzuk meg a szívünket, mondjuk el, nem volt itt Jézus. Itt volt, helyesbitek. Nagyon-nagyon vigyázzatok. Ha 2 vagy 3 az ő nevében összegyűlünk, ő itt van. De nem, hogy nincs itt, ez nem így mondom. De hogyha engem nem tud kézbe venni, akkor ez az óra, vagy fél óra, amit prédikálok, ennek az égvilágán semmi értelme nincs. Annyi értelme, hogy eltelt az idő, és akkor elmondhatjátok, hogy na megint prédikált a Bandi, meg aztán akkor eszünkbe jut, hogy ilyen, meg olyan, meg amolyan, meg ilyen, meg, és akkor a sok negatív dolog. Jogos. Ítéljétek meg. Nem vétkeztek, ha szeretettel hozzám jöztök, és elmondjátok, Bandi, ez testi emberi volt. Nem vétkezel. Tedd meg. Próbáld meg. Ezt nem kellett volna. Ez nem így van. Az ígében nem így látom. Vagy pedig, amikor az Úr szelleme leszáll és betöltek ezzel, akkor bátorítlak, hogy engem bátoríts. Nem akármilyen úton, módon küldj egy levelet, vagy egy szót, hogy az Úr betöltött, nagyon jó volt, vagy valami. Szóval az Úr cselekszik, és ez nagyon fontos. Tehát így a testi dolgok. Hogy mennyire múlja felül a szellemi dolog, az Istentől született dolgok, a testi dolgokat, ezt nézzük meg a cselekedetek. Hát most ebből rengeteg sok ige volna, de 1-2-t megnézünk. Cselekedetek 3.1, apostolok cselekedetek 3.1. Péter és János pedig együtt mennek vala fel a templomban az imádkozás órájára 9-re. És hoznak vala egy embert, aki az anyjának méhétől fogva sánta vala, akik minden nap leszoktak tenni a templom kapujánál, melyet ékesnek neveznek, hogy kérjen alamizsnát azoktól, akik bemennek a templomba. És mikor látta, hogy Péter és János a templomba akarnak bemenni, kéri őtőlük alamizsnát. Péter pedig, mikor szemeit rávetette, Jánossal egyben mondta, nézd mi reánk! Annak okáért figyelmez valaz rájuk, remélvén, hogy valamit kap. Péter pedig mondta, ezüstöm és aranyom nincsen nékem, hanem amin van. Azt adom néked, a názáreti Jézus Krisztus nevében kelj fel és járj. Megfordítom a képet. Péter és János nagyon gazdagok, mert ezt hirdetik sokan. Nagy palotájuk van, sok pénzük van. Nem mondják, nem tudjuk, de mert ők áldoztak, és akkor jönnek azok. Most nagyon kérlek, nyissátok meg az lelketeket szellemen, nehogy félreértsetek. Itt nem a gazdagság ellen beszélünk, semmi baj azzal, hogy valakinek otthon van $2 millió, és jön a templomba, és meggyógyítja a beteget, azzal nincs baj. De ők azt mondták, Péter meg János, hogy figyelj, nincs aranyunk meg ezüstünk. Nincs.
Nagyon szegények vagyunk. De valamink van. Valamink van. Valami olyanmink van, amit emberektől te soha meg nem fogsz kapni. És mit van neked, megkérdez a koldus, miről beszélsz? Az van, hogy kinyújtom a kezemet, és isteni erő fog áradni rajta keresztül, te pedig fölkelsz, és többet nem kell kolduljál, hanem szabadon és boldogan elmehetsz. És ez így is történt, és ők nagyon beteltek örömmel, gondolom mindenki, sőt, nagy dolgok történtek. Osborne-nak a könyvét olvasom, régóta megvan, Osborne meghalt egy éve talán. Voltunk a hadiszállásán, a gyülekezetébe, ismertünk, tudunk róla, régiek tudnak róla. Hihetetlen csodák, hihetetlen, el nem képesztő csodákat ír le a könyve. Nagyon biztatlak, hogy kérjétek el Piroskától vagy tőlem, mert érdemes lesz elolvasni. Csodálatos. Mondom, legyünk bátrak, legyünk konkrétak, legyünk valóság, járjunk igazságban. Ha nem történnek isteni csodák, mondjuk azt, hogy most volt egy nagyon jó összejövetel, nagyon szépen beszélt a tanító, nagyon áldozott az alkalom, mindenki szerette egymást, minden rendben van, ne fogjuk rá, hogy ennyit tud Jézus. Valaminek történni kell. És magamat is megítélem ebbe a dologba, nem mást, magamat is. És örömmel ítélem meg, mert olyan jó, amikor Isteneket cselekszik, és megnyílnak a kapuk. Na most, az újjászületés például, János 3, 5-től 8-ig. Szükséges néked újonnan születek, mert máskülönben nem mentek be Isten országába. Az újjászületés meg tudja csinálni ember? Na most, ó Uram, nagyon folyik valami bennem, víz vagy valami, árad, figyeljetek, ne próbáljatok Istennek gyermekeket nevelni, ne próbáljatok, nem fogtok tudni. Ne próbáljatok, ez Istennek a dolga. Inkább Istent engedjétek be a családba, engedjétek meg, ő legyen a hangadó, ő használja a szádat meg a szívedet, és azáltal Isten nevel magának gyermekeket. Nem tudlak újjászülni senkit, én nem, de nincs olyan ember, aki meg tudná tenni. Az újjászületés az csak is Isten szelleme tudja elvégezni. Annyi kavarodás van, annyi emberi van, annyi maszat, annyi sok földi dolgot kevernek bele ebbe a dologba, hogy hihetetlen. Például, ezek mind ellentmondásos beszédek, főképp a vallásos világban. Emeld fel a kezed, be akarsz térni? Nem, ne, csak térjél meg. Na most emeld fel a kezed, mondd el utána, és elmondod, mindent úgy, ahogy jó, elmondod, kész, újjá vagy születve testvér, mész a mennybe, minden rendben. A testvérek, ne gyalázzuk az Istent, ébredjünk fel a valóságra. Nem baj az, ha valaki azt teszi, hogy imádkozik a másikért, dehogy baj. De nehogy már én végezem el Istennek a dolgát. Nehogy azt gondolja egy pásztor vagy tanító, hogy ő fogja az embereket ránevelni az újjászületésre, hogy kell az isteni természet részese lenni, hogy tudjál szeretni igazán, hogy tudjál megbocsájtani igazán. Nehogy azt gondolja senki, hogy ez emberi dolog, hogy értelemmel meg lehet tenni. Ha újjászületsz, az az első jele, isteni természet részese leszel. Amen! Mondjatok legalább egy ement, mert úgyse jutok szóhoz. Senki nem mond semmit. Nem baj, csak mondjátok. Hidd el, hogy jól van. Nagyon mondjátok. Az újjászületés isteni dolog. A bűnbánat. Nem olvasom az ígét, Cselekedetek 2.37-38. Esetleg vetítsd ki, Cselekedetek 2.37-38. Csak Istentől van a bűnbánat. Hát olyan nincs, hogy én rászedlek téged, hogy sírjál a bűneid fölött. Azért rá tudlak szedni, mert volt egy alkalom itt valahol, itt Kaliforniában, itt Los Angelesben, hogy a pásztor testvér református gyülekezetben volt ez a valóság, és hirdette az igét, és hát nagyon szépen hirdette az igét, és nagyon szívre beszélt, és nagyon megríkadt az embereket. És sokan sírtak, és akkor ez történt. Figyeljetek. Oda ment hozzá egy nő, a végén, sírva meg könnyes szemekkel, hogy ó, pásztor testvér vagy tiszteletes úr, annyira megérintett a beszéd, és annyira jó volt. És a pásztor testvér, a tiszteletes úr ránézett, maga azt hiszi, hogy van Isten. Maga azt hiszi, hogy Istentől van ez. Maga azt hiszi, hogy hisz egyáltalán, hogy Isten létezik. Valami ilyesmi volt a válasz, hogy kavarom a dolgokat, de nagyon-nagyon közel állt a dolog.
abszolút hitetlen volt. Ahhoz, hogy megsíkass az embereket egy temetésen, nem kell oda Szent Szellem. Csak mondd el a történeteket, amik voltak az életében, mindenki sír. Nem? Ahhoz, hogy történjenek ilyen emberi érintések, nem kell Szent Szellem. Na most, fogod meg így a székedbe. De hogy a bűneid fölött síri. Olyan ember nincs, hogy megtegye. No way. Olyan ember a földre nem született, hogy téged vagy engem rászedjen, sírunk a bűneink fölött. Ez Istentől van. Ez isteni dolog. Nagyon boldog vagyok. Már ez itt szinte mindenkinél előfordult. Nem szinte, hanem mindenkinél. És ezért vagyok erősen hívő. Ti mind az Úré vagytok. Akik itt vagytok, mind az Úré vagytok. Nem azért, mert én úgy gondolom, vagy úgy hiszem, azért, mert te átmentél ez a kegyelmi állapoton. Elfogadtad a kegyelmet. És nagyon nagy dolog ez. Szent Szellem keresztség. Hát a Cselekedetek 2:4. Amikor a Szent Szellem leszáll, az emberi dolog, vagy isteni dolog? Hát most már ezt nem lehet kitekerni, még véletlenül sem. Az, hogy te szólsz nyelveken, az emberi dolog, vagy isteni dolog? Hát a Szent Szellemtől van, az biztos, hogy isteni dolog. Az a valóság, hogy a Szent Szellem keresztség is csak Istentől jön. Olyan nincs, azt mondja egy történet, hogy most hirtelen nem is pontosan elmondani, de a cselekedetek, apostolok cselekedetében, hogy Péter hirdette az igét, és jött hozzá egy varázsló, és azt mondta, hogy add nekem is ezt a hatalmat, hogy amikor emberekre teszem a kezemet, ők is vegyenek Szent Szellemet. Azt mondja, talán Péter volt. Péter vagy Pál? Péter, igaz? Azt mondja, hogy vesszen a te pénzed veled együtt. Hát hogy gondolod? Hát az pénzen vehető? Hát az lehet árulni? Na most itt kibukok. Nagyon kibukok. Hányan árulják a Krisztust? Hányan pénzért adják a Krisztust? Hányan megfejik az embereket a Krisztus nevébe? Ezt nem fogod hallani egy gyülekezetbe se Amerikában. Csak itt. Ide jutottunk. Itt a kereszténység. Itt a kegyelem. De ami testtől született test, az, ami Istentől az isteni. Cselekedetek 10:44. Péter hirdette az igét, és egyszer leszállt a Szent Szellem a gyülekezetre, amit egyszer mi is átéltünk itt egy kis részbe, vagy elég jó részbe, de már régebb, és azt mondom, hogy ha én hirdetem az igét, és nem száll le valamilyenféle formába a Szent Szellem legalább egy embert megérinteni, akkor én megalázom, azért azt mondom, ez egy emberi tanítás volt. És ha nem esek kétségbe, imádkozom, hogy a jövő alkalommal legyen valami szellemi is. Szóval a dolgok így történnek, és ezek óriási nagy igazságok. Na most Galácia 3:1-3, itt most már megyünk közeledünk a cél fele. Ez egy olyan ige, amit nem igen hallottatok még itt felolvasni. Galácia 3:1-3, 1-3-ig. Ó, balgatok Galácia beliek! Kicsoda ígézett meg titeket, hogy ne engedelmeskedjetek az igazságnak, kiknek személy előtt a Jézus Krisztus úgy íratott le, mintha ti köztetek feszítetett volna meg. Csak azt akarom megtudni tőletek. A törvény cselekedeteiből kaptátok-e a lelket, avagy a hit hallásából? Figyeljetek, 3. vers. Ennyire esztelenek vagytok, amit szellemben kezdtetek el, most testben fejeznétek be. Hát, hogy Uram, minden keresztény gyülekezet, a katolikusokkal beleértve, minden keresztény gyülekezet az Úrtól született. Én állítom erős meggyőződésemről. A legelsők, akik elindultak, mindenki az Úrtól született. Baptisták, tudom biztosan, hát itt mondok egy-két dolgot, Kornya Mihály, meg a régiek, meg apám, meg akárkik. Pünkösdiek, minden az Úrtól kezdődött. Minden keresztény vallás, persze kivéve a tévegések, hát nem a New Age, meg
akik Jézus nevében vannak, nem ezekről beszélek. Azokról, akik Jézus Krisztust testben megjelent Istennek vallják, azokról beszélek. Minden úgy kezdődött. Minden, de minden vallás testben fejeződött be. Vagy fejeződik, vagy bele torkant. Főképpen a baptistákról tudok beszélni, mert ott éltem, ismerem, közelebb áll hozzám. Nagyon, az apám, mennyi mindent kéne mondani, ezt le kéne igazán írni. Az apám idejében, akik megtértek a faluba, az életük árán tértek meg. A falu kivetette, a feleségét a férj megölte, vagy meg akart ölni, mégis egy esetet elmondtak. A mi időnkben, gyerek, fiatal voltam, megtért egy kislány egy református családból, újjászületett, átadta az életét, ilyen 16 éves volt a kislány, és az apja egy nagyon igazi, amilyen volt, minden református, de ilyen nagyon vaskalapos presbiter volt, és azt mondta a kislányának, kislányom, én nem viccelek, én a fejszével téged kettéválok. Ha nem hagyod ebbe ezt a dolgot, hogyha nem fejezed be ezt a dolgot, én tudd meg, hogy kettéválok. Ha még egyszer elmész ezek a őrült, stb. Emberek közé, hazajössz, én végzett vele. Én ezt nem bírom. Becsületemre megy, egész életemet, és ős apáim, és mindenki református volt. Most ezt felrugod így egy pillanat alatt, stb. A lényeg az, hogy a kisgyerek elment újra imádkozni, és én ismertem a gyereket, vagy a lány. Elment újra imádkozni, és hazament. És az apja vette a baltát, a szekercét baltát, egy ilyen kis fejszét. Vette, azt mondta, a kislányom, most rögtön ketté válok, én tovább ezt nem bírom. Persze ez már nem az Úrnak a szellemétől volt, ebbe az apába, ez tudható. A történt az, a kislány azt mondta, apám, nem bánom, kész vagyok meghalni. Engedd, figyelj, ez a szívedet meg fogja egy kicsit rázni. Engedd, imádkozzak érted. Hát jó, akkor imádkozz. Leborult a kislány. Isten, hol vagy? Halleluja, jöjj! Leborult a kislány, imádkozott. 5 perc vagy 10 perc múlva az apja ledobta a fejszét, és mellette imádkozott. Ez az Isten. Én ebben hiszek. Te higgyél, akibe akarsz, de biztatok, inkább te is ebben az Istenbe higgyél, mert jól jársz. Ez történt, és például ez is. Szóval, ne elégedjünk meg testi, földi dolgokkal. Eljössz a gyülekezetbe, ne elégedjél meg azzal, hogy ez az előadás, ez az alkalom nagyon jól sikerült. Senki nem fütyölt, senki nem kiabált, senki nem hangolt, a gyerekek nem rámásztak, nem sírtak. Ez az előadás csodálatos volt. Nagyon jól sikerült. De Istennek semmi köze az egészhez. Azért nem az előadásnak, meg az gyülekezeti, nem az Isten tiszteletet kell nekünk megmenteni, hanem a lelkeket, mondta egy bölcsember. Nagyon-nagyon fontos, hogy ne elégedjünk meg föld dolgokkal. Például eljössz a gyülekezetbe, ne elégedj meg azzal, hogy megint egy alkalom, most hát jó is, meg nem is, meg szép is, meg nem is, meg ez is rossz, meg az is rossz, meg az se úgy kéne, meg azért mindig, és akkor mindig a Banti prédikál, és akkor van. Ne elégedj meg ezekkel a dolgokkal. Ne elégedj meg a testi dolgokkal. Ne nyugodj ott a székeden. Addig zörges, addig mondjad magadba, Jézus, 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 amíg egyszer Jézus melléd ül, és elkezd beszélni veled, gyermekem, ha így mész tovább, ez nem jó vége lesz. Engedd már, hogy Jézus szóljon hozzád. Ne nyugodj bele, hogy nem hallod meg őt. Ne nyugodj bele, hogy unalmasan eltelik egy alkalom. Ne nyugodj bele, hanem tegyél meg mindent. És biztatlak, hogy tegyél meg. Róma 8, ezzel így most már vége fele. Róma 8, 5-től 17-ig. Mert a test szerint valók a test dolgaira gondolnak, a szellem szerint valók a szellem dolgaira. Mert a testnek gondolata halál, a testnek gondolata halál. És csodálkoznak a pásztorok, akik test szerint beszélnek, az emberek nem térnek meg, hanem inkább meghalnak. Stb. Lelkileg.
testnek gondolata halál, a szellem szerint mert a testnek gondolata halál, a szellem gondolata pedig élet és békesség. Mert a test gondolata ellenségeskedés Isten ellen, ezt most nagyon nehéz megbeszélni, mert annyira mély szellemi dolgok, nem is igazán tudom megmagyarázni. Például, mivel te szépen tudsz verset mondani, szereted nagyon a verseket, itt nálunk ilyen nem igen van, és akkor mindenképp, nincs, ugye, de legyen, ez nem rossz, de akkor mindenképp el akarod mondani a verset. Hogy itt az alkalom, van egy ünnepi alkalom, itt vannak 500-an, vagy 200-an, vagy 100-an, és te nem mondd el a verset. Nem létezik. Neked el kell. És akkor odamész a pásztor testvére, én nekem el kell mondani, és én el akarom mondani, és akkor egyszerűen tolakodsz, és mindent megteszel, hogy előálljál, és elmondjad szépen azt a gyönyörű szép verset. És ez ellenségeskedés Istenben. Ez ellenségeskedés Istennel. Másik példa, találkozó volt éppen nálunk a városban, sokan voltunk, mert alig be se fértünk a gyülekezetbe, fiatalok az ébredés idején, és szóltak a testvérek, hogy na Bandi, akkor állj elő és szolgálj. És fú, az az élmény, az az átélés, amikor ott álltam, az úgy, Uram, mit szóljak? Te mit szólnál? Én tudom, még mondanák valamit, de te mit szólnál? Itt van ez a nép, sóvárok, vágy, téged, utánad vágyok. Uram, te most mit mondanál? És tudjátok, hogy így jött meg a válasz, így. A kép, az ige belém jött, ezt mondja. És akkor azt mondta. Szóval van ilyen is. Tehát van testi, meg van lelki dolog, és erre oda kell figyelni. Mert akik testben vannak, nem lehetnek kedvesek Isten előtt. De ti nem vagytok testben, hanem lélekben, szellemben, ha ugyanaz Isten szelleme lakik bennetek. Akiben pedig nincs a Krisztus lelke, az nem az övé. Ez nagyon elkerülhetetlen igazság. Hogyha pedig Krisztus ti bennetek van, jól lehet a test holt a bűn miatt, a szellem ellenben élet az igazságért. De annak a lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, a 11. verset. Légy telt rá. Hol mondjuk el együtt? Mindenki mondja. De ha annak a lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, ugyanaz, aki feltámasztotta Krisztus Jézust a halálból, megeleveníti a ti halandó testeiteket is, az ő ti bennetek lakozó szelleme által. Mondom tovább, annak okáért, atyámfia, nem vagyunk adósok a testnek, hogy test szerint éljünk. Mert a test szerint éltek, meghaltok. De a test cselekedeteit a lélekkel, szellemmel megöldöklitek, éltek. Mert akiket Isten lelke vezérel, azok Istennek a fiai. Mert nem kaptátok a szolgasság lelkét ismét a félelemre, hanem a fiúságnak lelkét kaptátok, aki által kiáltjuk, Abbá, Atyám. És ez a lélek bizonyságot tesz a mi lelkünkkel együtt, hogy Isten gyermekei vagyunk, ha pedig gyermekek, örökösök is. Te, aki egyszer megvallottad a bűneidet, leborultál a Golgotai kereszt alatt, aki egyszer megaláztad a szívedet, és megbántad a bűneidet, te az Istennek a gyermeke vagy, és ebből ne engedjél se élve, se halva, se nappal, se éjjel, semmilyen körülmények, ragaszkodj hozzá. Te Isten gyermeke vagy. Én is, és mindenki. Csak egy dolog áll fönn. Nehogy testben próbáljuk megélni ezt a hívő életet. Nehogy ma azt gondoljuk, hogy az a jó, amit mi testben elgondolunk. Hát, ahol megszűnik a szellemi munka, még egy kicsi, vagy folytassam a másik jövő vasárnap, nem tudom. Még volna elég lényeges dolgok. Jó, folytatom jövő vasárnap, vagy amikor az Úr nyit rá alkalmat. De egy dolog biztos, hogy nagyon boldog vagyok, mert az ébredés úgy jött 60-as évekbe, a baptista gyülekezetbe, ahol hűségesen bemerítkeztünk, tizedet, vagy adományt, vagy szívünk, lelkünk, ott volt én magam is, énekkar, zenekarban nőttünk föl,
mindig ott voltunk, egy héten 3-szor gyakoroltunk, és mindent megtettünk a gyülekezetért, meg a gyülekezetbe. Jött egy ember, és azt mondta, hogy Bandi, ez mind testi dolog. Ennek Isten nem örvend. Térjél meg, fogadd el az Urat, fogadd be a Szent Szellemet, és majd ő általa fogod igazán cselekedni a dolgokat. Az történt, hogy én is megtértem, és sokan, szóval ez dolgozik, ez létezik. És beindult az ébredés, és akkor beindult a nagy valóság, világosság jött, vannak a testi hívők, és vannak a szellemi hívők. A testi hívők nem lehetnek kedvesek az Úr előtt. A szellemi hívők csak kedvesek az Úr előtt. De azért biztatlak, hogy ne adjátok fel, még hogy a testi hívők is vagyunk, vagy vagytok, vagy előfordul, mert az Úr minket formál, hogy legyünk szellemi hívők. Jól, halleluja. Így van? Nagyon örvendek, hogy meghallgattatok, gondolom, hogy valakiknek csak javára lesz. Most pedig mondd el, hogy lettél szellemi hívő. Hogy fogadtad be az Urat, hogy töltöd be az Úr szellemmel, hogy lettél testből szellemi, vagy lelki, vagy ahogy neveznénk, hogy akarjuk. Ha van egy ilyen bizonyságod, akkor erre idő van, és gyertek, mondjuk el, vagy pedig ige, Szabolcsot én megkértem, kész vagy? Gyerünk! Szervusztok! Hát igazándiból azt kaptam most így a alkalom közben, hogy tegnap este neked voltak harcaid, nem fogok neveket mondani, én is egy harcban álltam, 3:45-1-kor volt vége, ez körülbelül a körül volt, amikor... Igen. Na, ez a szellemi harc nem annyira szellemi volt, ez inkább támadás volt, de szellemi háborút, hogy csatát indított, feltételezem, hiszem, hogy ezt éreztette. A szellemi harc az azért volt, mert ellened beszéltek többen, de egy ember biztos, legalábbis az, akivel én álltam szembe, a 100%-ig, úgyhogy nagyon buzgóan és nagyon tiszta szívemből tudom állítani, hogy ezek a dolgok nagyon létezők. A te harcod tegnap az abból a beszélgetésből indult. Én azért örvendezem ennek a beszélgetésnek, mert szellemi látást kaptam bizonyos dolgokban, úgyhogy buzdítom az egész gyülekezetet, hogy nagyon imádkozzunk, mert folyamatos harc alatt állunk. Vannak személyek, akik nagyon konkrétan, hogy is mondjam, nem átkozódnak, de azt is, hanem imádkoznak igeileg, legalábbis ők úgy hiszik, hogy elérjenek dolgokat, ami ennek a gyülekezetnek a végét jelenteni. Úgyhogy én nagyon buzgom mindenkit, megkérek ebben a gyülekezetben, hogy vegyük fel az imaharcot, ezért is az én szívemben nagyon az van, hogy minden reggel lejárok ide imádkozni. Próbálok minden alkalommal, minden nap eljönni legalább egyszer ide. Egyszer meg is próbálok. És próbálom felvenni az imaharcot, hogy a Jézus vérét hívni, hogy segítsem. Ez az egyetlen egy esélyünk. Jézusban van a szabadulás, és Jézus vérében van a szabadulás. És hogyha Jézus vérét minden nap elkérjük, és beoltalmazzuk ezt a gyülekezetet, a testvéreket, akkor van esélyünk megszabadulni az ördög támadásában. Úgyhogy gyerekek, kérlek titeket, hogy a imaharcot vegyétek fel, úgyhogy ennyit kérek. Köszönöm. Tényleg ez egy érdekes dolog, most ez nagyon konkrét dolog, én nem beszéltem össze vele, nem is tudtam. Én nem is tudtam, hogy ilyen történt. Az volt az érdekes benne, hogy kezdtem gondolkodni, hogy mit tettem, vagy azt csináltam, vagy az Úr, mint hogyha egy óriási fekete nyomás felvő lett volna rajta. És el voltam keseredve, hogy Uram, mi lesz ez, mi ez? És nem tudtam más, csak imádkozni, meg kértem az Urat, hogy szabadítson meg. Mondom, eltelt egy óra körül, vagy valamennyi, és egyszer elszállt. És totálisan elment. Nem úgy, hogy lassan erőt, hanem. Szóval érdekes dolgok ezek, nem kell megijedni. Egy dolog biztos, hogy testvérek, fogalmunk nincs, milyen mennyei kincseket helyezett el Isten a gyülekezetbe,
meg belénk, fogalmunk nincs. Így bátran merem mondani, van egy pici, de igazából nincs. Fogalmunk nincs, amikor itt szívvel, lélekkel és egy akarattal felemeljük az Jézus nevét, hogy a démonok és körülöttünk lévő szellemiségek hogy remegnek. Attól pedig nagyon biztatlak, hogy ne féljetek, mert nézzétek, mindjárt hány éves vagyok, annyi. Ilyen támadás, nem tudom hányszor, mert nem számoltam össze, ilyen konkrét emberek ellenem. Hát mondjuk ez most egy kicsit kivételes, de volt, és talpon vagyok. Nem csak, hogy talpon, hanem Isten kegyelméből még jobban hirdetem, hogy a testi dolgoktól álljatok el. Ördögiguktól meneküljetek mind a pokolból. Ami, hogyha valami, gyümölcséről ismerjétek meg a fát, hogyha valaki beszélget veled, és nem életet kapsz, hanem halált, menekülj tőle. Dobd el, vesd el. És valamit csinálni kell, hogy ne is figyelj rá, ne is engedd magad befolyásolni. Hogyha valakivel beszélsz és élet jön belőle, fogadd el. Az Úrtól van. Nagyon egyszerű, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy ilyen dolgok vannak. Most újra hiszem azt, hogy készüljetek föl, mert Isten kegyelméből, Istennek a jó indulatából ezen a helyen míg a Szent Szellem fog mozogni. Úgy fog mozogni, mint előtte, vagy még jobban. Ezen a helyen, de gyertek még jobban, és szomjasan gyertek ide. Például, amikor megy a dicséret, akkor ne azt nézzétek, hogy most mi van, meg körülöttünk, hogy most mi van, ki van, hogy van, hanem egyszerűen kezd el emberileg, nem vétkezel. Na most valaki vétkezik, hogyha emberileg szolgálja az Urat? Jó kérdés, mi? Na, válaszoljatok. Valaki nem szellemben, hanem testben, emberi. Vétkezik? Hát hogy vétkezne? Hát ha valaki csak egy testi ember. És hoz az Úr elé egy imádságot. Uram, most szívemből imádok, áldok, azt mondja, hogy nem is foglalkozok veled, mert te testi vagy. Mindig azt kell hozni, ami van. Csak át kell nekünk menni a testiből a lelkiekbe, a szellemiekbe. Át kell menni az emberiből az istenibe. De hogy csinálja? Jól csinálja. Sőt, mindenki testben kezd. Azért mondom, amikor megy a dicséret, kezdődik a dicséret, figyelj már, te nem szoktad úgy, meg is értelek, engem nem zavar, senkit nem hibáztatok, figyelj. Én nem tudlak megtanítani, hogy kell Istent imádni, de nem én, a földön senki nem. Az csak a Szent Szellem tudja. Hogy te sírva imádod, hogy te leborulva imádod, hogy te ülve imádod, hogy te ugrálva imádod, hogy te táncolva imádod, hogy te csendbe imádod, ennek senkinek semmi köze, csak Istennek meg a te dolgod. És ne szóljon meg téged ember ezen a földön, mert úgy csinálod. De ha testben kell elkezdeni, például Banka jön a dicsérettel, és elkezdjük az éneklést, nem úgy van, azt mondtam az elején, hogy angyalok jönnek, és fellökik a kezet, nem így van. Sőt, úgy van, hogy inkább így. Nem, most nem. De az rajtad múlik, hogy elhatározom, felemelem a kezem. El kell határozni. Kezd el testben, és hogyha őszintén kitartasz, rátszáll az Úrnak a szelleme, és jó dolgok. Egy testvérnő, egy asszony, egy lány, vége. Jó, nagyon köszönöm. De röviden mondom el. Imádkoztunk Szent Szellemész, Temesváron történt, egy fiatal asszony vagy lány volt az, aki azt mondta, baptisták voltunk, ők is, hogy én akarom a szent nyelveken szólás, nem, de főképp nem emberek előtt, és akkor az történt, hogy ez az asszony nagyon kívánta, utazott haza az imádkozásból villamoson, a villamoson rászállt az Úrnak a szelleme, elkezdett nyelveken imádkozni, beszélni hangosan, és mindenki ott körülötte őrült, meg akármi, és úgy betöltekezett a Szent Szellemmel, hogy most is emlegetjük, sőt benne lesz ebbe a könyvbe is. Szóval azt mondom, hogy nem határozzuk meg, hogy Isten mit akar. Amit akar, tegyen meg. De kérlek.
Ja, miután lezárják. Jó, akkor rendben van. Hát akkor én szeretnék imádkozni azokért, akik... Én nem énekelünk most akkor, jó? Nem, utána esetleg. Szeretnék imádkozni azokért, akik nézitek, vagy ott vagytok, vagy figyeltétek, amíg megy az adás. Álljatok föl. Hatalmas Atyánk, nagyon hálásak vagyunk, hogy a te néped, a te gyermekeid vagyunk, és köszönöm azt is, hogy így az interneten keresztül elérnek emberek téged, és te embereket el tudsz érni. Most azért kérlek, Uram, hogy figyelj a mi könyörgésünkre, és hallgass meg a imádságunkat, főképpen, Uram, az én imámat, amikor a betegekért fogok imádkozni, akár testi, akár lelki betegekért. Uram, én hiszek a gyógyulásban, te vagy a gyógyító, te vagy az orvos, te vagy az igazi, valóságos segítő. Azért köszönöm, Uram, hogy segítségünkre jössz, és meggyógyulnak a betegek. Azért elmondom az ígét, és ha velem együtt mondjátok, jól teszitek, de ha annak a lelke lakik bennetek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, ugyanaz, aki feltámasztotta Krisztus Jézust a halálból, megeleveníti a ti halandó testeiteket is, az ő ti bennetek lakozó szelleme által. Te, akiben a Krisztus lelke van, és esetleg betegséggel harcolsz, az a szellem, az a lélek, aki feltámasztotta Jézust a halálból, az benned van, meggyógyulsz, higgyed el, fogadd el, legyél egészséges a Jézus nevében. Amen. Amen. Adjunk egy tapsot az Úrnak. Halleluja. Halleluja.